Na, egy másik olvasmány, egy kedves levél, egy kicsit rendhagyó, hiszen nagyon sok kedves levelet kapunk önöktől, de viszonylag ritkán kapunk kutyától levelet. Na most ez történt. Kedves családbarát magazin, így kezdődik a levél. Szeretném megköszönni ezt a kedves, szíves vendéglátást, amivel fogadtatok engem, és ideiglenes pótgazdimat az 1500. adás alkalmával, ugye emlékeznek erre. Mindenki nagyon közvetlen volt velünk, műsorvezetők, a stábtagok is, valóban olyan családi és hangulatos a műsor, mint ahogy a képernyő túloldalán érződik. Én már csak tudom. Pár hónapja a menhelyi rácsok mögül még nem gondoltam, hogy tévészereplő leszek, és ismert emberek simizik a fejemet. Ezennel kijelentem, hogy a családbarát műsor, követve a kutyabarát szállás és vendéglátóhelyek listáját, igazi kutyabarát műsor is egyben. Kéretik a szlogent ezzel bővíteni. Nagymancsos ölelést küld Szentendréről Misina Hali, aki a képen is látszik, hiszen ők voltak azok, akik a fotópályázatunkat éppen ezzel a képpen megnyerték, és így ők lehettek itt velünk az 1500. adásban. Nekünk is élmény volt, köszönjük a levelet. Van egyébként utóirat is. Azt írja, isteni volt a pogácsa, üzenem Balázs bácsinak. Úgyhogy megpróbálunk majd abból a pogácsából juttatni a kutyusnak.